Átadták Székesfehérváron a Grand Inkubátor házat a Királysoron. Az épületben 11 iroda, 2 műhely és egy oktató, illetve egy tárgyalóterem is szolgálja a fiatal vállalkozásokat. A beruházás a Közép-Dunántúli operatív program keretében mintegy 190 millió forintból készült el. A beruházó a Grand Cégcsoport egyik tagja. Az épületet és a fejlesztést Fejes László, a beruházó Grandin Kft. Ügyvezetője mutatta be az átadáson. A tervezéskor fontos szempontok közé soroltuk a környezetvédelmet. Nagyon-nagyon fontosnak tartottuk az innovatív megoldások alkalmazását. Célunk volt az, hogy emellett egy rendkívül biztonságos házat tudjunk létrehozni. Megítélésünk szerint az alkalmazott technológiák erre mindenképpen hivatottak, és úgy gondoljuk, hogy egy 21. századi épület valósult meg a Grand Inkubátorház kivitelezésével. A város polgármestere dr. Cserpalkovics András a megnyitón arról is beszélt, hogy a tartalmát tekintve mintaértékű a projekt. Kisvállalkozások, mikrovállalkozások számára, az ő innovációjuk számára biztosít egy olyan otthont, helyet, ahol a korszerű technológia is itt van, az irodatechnika is jelen van, és gyakorlatilag lehetőséget ad ezeknek a vállalkozásoknak arra, hogy elkezdhessék a munkát, vagy egyik lépcsőfokról felléphessenek 2-3 lépcsőfokkal, és ezáltal új munkahelyeket hozhassanak létre, és ehhez megfelelő segítséget megadják számukra. A legmodernebb technológiák alkalmazásával készült el az inkubátorház, mely hiánypótló szolgáltatásokkal várja a kis és közepes vállalkozásokat. Egyszemélyes cégeknek is lehetősége nyílik minimális költséggel saját irodát működtetni, az úgynevezett coworking szolgáltatás bevezetésében. Az épület energetikai besorolás vonatkozásában a legmagasabb minősítési fokozattal rendelkezik, és így a város első A+ kategóriás inkubátorháza.